A reformkonyha már több évtizede ismeri és használja a különböző növényi csirákat, ilyen a búzacsira, a lencsecsira vagy a káposztacsira, és lehetne még sorolni a frissen kelt növényeket. Ezt kell aztán nyersen vagy főzelékben, levesben felhasználva enni, és áldásos hatása állítólag nem marad el. Hogy mi mindenre jó a növényi csira, erről beszélgetek vendégemmel, Bükkergő Gergellyel. Jó napot kívánok! Kezit csókolom! Mit adnak ezek a friss hajtások? Miért jó ez? Tulajdonképpen egészségesen tartanak minket, megóvnak a betegségektől, de én azt javaslom, hogy inkább a finom ízük miatt fogyasszák az emberek. Olyan alkotóelemek vannak benne, amik egészségesen tartanak minket, aminosavak, amik a fehérjénk építőkövei, ezen kívül vitaminokat tartalmaznak. Nagyon sokszor az van, hogy a növénynek a koncentrált kivonatának tekinthető ez. Vannak vitaminok, amik a magban megtalálhatók, de kis mennyiségben, és a csirázás folyamán hatalmas mértékben, 6-700-szorosára nőnek. Most itt mutatják is, hogy miről beszélünk, amit látunk, ez mi van itt az ember tetejében? Retekcsirát láthatunk, lejjebb lucernacsirát, alul pedig búzacsirát. A csiráztatótáról is beszéljek. Mindjárt oda is eljutunk, csak először azt hiszem, hogy ezek borzasztó pici kis szálak, ifjú hajtások, kis mennyiségben és ilyen nagy koncentrátumban vannak ezek a fontos anyagok benne? Nagyobb koncentrátumban vannak benne, mint a kifejlett növényben, de mennyiséget kell belőle fogyasztani. Tehát téves az a képzelet, hogy egy-két csíra elfogyasztásától én egészséges leszek. A rendszeres mennyiségi fogyasztás fogja meghozni azt. Mit jelent a mennyiségi? Hát dekákban mérhető, 5-6 dekányit kell elfogyasztani naponta. Ezt úgy képzeljem el, hogy magába kell megennem, vagy ahogy mondtam, hogy levesbe, főzelékbe, teljesen hagyományos étrendbe is beletehetem ezeket a csirákat? Igen, tehát elsősorban az ételek kiegészítésére szolgál. Sokan úgy gondolják, hogy csak egyfajta vegetáriánus táplálkozásnak a része, holott ez egy téves elképzelés. Nyugodtan lehet azt is, hogy egy sült húshoz kis rizst, párolt zöldséget és valamilyen csírát rakok. Lehet csirkét megtölteni vele és megsütni. Mostanában egyre nagyobb divat, hogy nem csak magos kenyereket sütnek az emberek, hanem csírával töltött kenyereket. Leves tésztákba is bele lehet tenni, van, aki otthon készíti a tésztát és úgy szórja bele. A keleti konyhában elsősorban a hüvelyesek csiráját használják, hát ezt szoktuk látni, és wokokban, serpenyőbe készített ételekbe rakják. Van olyan típusú növényi csira, amely meghatározott betegségeknek kifejezetten áldásos vagy jó? Igen, a retekcsíra, a hagymacsíra, a zsázsacsíra, ezek általában a magas vérzsír szintet csökkentik, ezáltal az érrendszert karbantartják, a szívben lerakódott zsírt is lebontják, érfalakról is leszedik a zsírt, hogy így mondjam. Ezen kívül a búzacsíra az egyik legértékesebb csíra, abban olyan alkotóelemek is vannak, amik egészen komoly betegségekre is jók, tehát daganatos betegségeknél, a bizonyos daganatoknál van egy ilyen védőhártya, ami arra szolgál, hogy elrejtőzzön a daganat a szervezetünkbe. A szervezetünk nem ismeri föl, és ez az anyag lebontja a védő réteget róla, utána a szervezetünk észleli, hogy valami idegen anyag van a testben, és ezt szépen a szokásos mechanizmusaival lebontja. De van benne például B17 vitamin, aminek az az érdekes tulajdonság, hogy egy tumorba jutva a tumor számára mérgező anyaggá alakul át. Egészséges sejtbe jutva meg B12-vé alakul. Ugye most annyi minden jót mondtunk, ehhez képest, ha azt említette, hogy ezt otthon én magam is előállíthatom, tehát nem kell sehol elmennem, megvennem, nem egy vitamin készítményről beszélünk, hanem bárki otthon készíthet saját magának. Igen, nincs hozzá semmi extrára szükség, tulajdonképpen magokra van szükség, olyan magokra, amihez gusztusom van, tehát ne olyat vegyek, amiről tudományosan megállapítom, hogy mire jó, hanem először olyannal próbálkozzak, amit szeretek. Ha retket szeretem, akkor retket vegyek, ha szeretem a hagymát, akkor hagymát vegyek. Én azért javasolnám a lucernát, meg a búzacsirát, mert azok ilyen univerzálisak, és akkor ebbe a tálkába lehet alul van a mag, belerakni, az alsó része szolgál az áztatásra, és hogyha egy napig áztattam, utána a következő szintekre föl tudom tenni. Ezeket alul lukacsocskával. Hány nap múlva lesz ebből búzacsira? Vagy bármilyen csira? 5. naptól lehet fogyasztani körülbelül. Elfogyasztottam, és jöhet a következő adag mag, és lehet újból újabb mennyiséget termelni. Így van, és egész magasra is lehet pakolni. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljött hozzánk. És a nézőknek meg azt üzenem, hogy egyék egészségesre magukat. Hát ha ez ilyen egyszerű, akkor itt van a kezünkben a sok mindenre megoldás. Köszönöm, hogy eljött hozzánk. Köszönöm én is, Kezicsak.